Erdély a magyar honfoglalás és kalandozások korában. Az Etelközben tartózkodó magyarok több hadjáratot vezettek már a Kárpát-medencébe. Árpád és Kurszán a magyarok két fejedelme 894-ben a bizánciakkal kötött szövetséget a bolgárok ellen. A szövetségnek megfelelően Árpád fiának, Leventének a vezetésével erős magyar sereg támadt a bolgárokra, s a szorult helyzetben levő Simeon bolgár uralkodó a magyarok ellenségeit, a besenyőket kérte fel, hogy támadják hátba a magyarokat. Ezért kellett a magyaroknak új hazát keresni a Kárpát-medencében, amely jóval védettebb volt, mint Etelköz, amely kelet felől védtelen volt. Árpád vezetésével a magyarok birtokba is vették előbb a Tisza vidékét, majd a Duna-Tisza közét, s ez alatt az Etelközben maradt magyarok a keleti Kárpátok szorosain keresztül menekültek Erdélybe a besenyők elől. Ugyanide vonult Levente serege is Bulgáriából, csak ők az Oltvölgyén keresztül, délről jöttek, mert nem volt értelme, hogy az etelközi immár elhagyott magyar szállásokra vonuljanak vissza. Az erdélyi sóbányák és az azokhoz vezető utak mentén levő kisebb bolgár helyőrségeket felmorzsolta a magyar haderő. Ezen kívül számottevő ellenállással nem találkoztak a magyarok sem Erdélyben, sem a Tiszántúlon. Erdély területe a természeti adottságok miatt nem volt alkalmas, hogy ilyen nagyszámú embert és állatot eltartson hosszabb ideig. Ezért az ide menekült magyarok nagyobb része nyugat felé haladva elhagyta Erdélyt, csatlakoztak a magyar fősereghez, amely fokozatosan birtokba vette az Alföldet. A Kárpátokon belülre került magyarok átvonulásának maradtak fenn régészeti nyomai, mint ahogy annak is, hogy a nagyobb folyók völgyében, az alkalmasabb helyeken és a fontosabb sóbányák közelében a magyarok egy része tartósan meg is telepedett. Az írott és a szóbeli hagyomány, tehát a középkori krónikások, főleg Anonymusz avagy a névtelen jegyző, és a mondák is úgy tartják, hogy Erdélyben az egyik magyar törzsfőnök, Gyula, telepedett meg. A névtelen jegyző azt is tudni véli, sőt le is írja a magyarok cselekedeteiről szóló írásában, hogy Árpád fejedelem Töhötön vezért küldte az Erdőn túli ország, azaz Erdély, elfoglalására, s Töhötön csak nehéz harcok árán tudta legyőzni gyaluhelyi, Blak vezért. A leírásban az is szerepel, hogy a honfoglaló magyarok nyugati irányból hatoltak be Erdélybe, bár valójában keletről. Hasonlóan, az is Anonymusz tévedései közé tartozik, hogy a magyaroknak igen súlyos harcokat kellett vívniuk az egész Kárpát-medence elfoglalásáért, bár valójában számottevő ellenállás és harc nélkül került a magyarok birtokába az új haza. Érthetőek a névtelen jegyző túlzásai, hisz ezzel Árpád és leszármazottainak az érdemeit akarta fokozni, hogy milyen áldozatok árán szereztek új hazát népüknek. Tévedései is érthetőek, hisz jó 300 évvel a honfoglalás után próbált beszámolni olyan eseményekről, amelyekről igen kevés ismerete lehetett, és kevés írott forrás állhatott rendelkezésére, s ezért gyakran fantáziájával pótolta a hézagos adatokat. A honfoglalás és a megtelepedés utáni évtizedekben jelentős különbség volt a magyarság népsűrűsége, a korabeli magyar települések és hozzájuk tartozó temetők nagyságának s gyakoriságának szemszögéből külső Erdély, vagyis Tiszántúl és belső Erdély között. Az alföldi, külső térség, mivel közel volt a magyarság szálláshelyeinek központjához, sűrű települési hálózattal rendelkezett, s itt a magyar népesség volt már ekkor túlsúlyban. Erdélyben viszont egyelőre még gyér a magyar népesség, s jelen vannak még szláv-szlávavar csoportok, amelyek fokozatosan beolvadnak majd a magyar elem térhódításával. Erre utalnak a fennmaradt helynevek és víznevek, amelyek a belső térségben magyar mellett olykor szláv eredetűek is. Szláv eredetű például a Kraszna, Cserna, Boján, stb. A 10. században Erdélyben a magyarság által sűrűbben lakott területek. A Kisszamos és Aranyos, valamint a Maros és Küküllő találkozása közelében, vagyis ott, ahol az előző századokban is a legtöbb ember élt. A 10. század közepétől az erdélyi térséget birtokló magyar vezetők Bizánchoz közeledtek. Erre a közeledésre Bizáncnak is szüksége volt, mert a magyar kalandozások során az ismétlődő magyar támadásokat a bizánciak csak nagy anyagi és diplomáciai erőfeszítések révén sikerült részben hárítani. Később az erdélyi magyar törzsfőknek is jól fogott a bizánci támogatásszövetség, a magyar fejedelem erősödő központosító törekvéseivel szemben. Több magyar törzsfőnök és előkelő is Konstantinápolyban járt 948 és 955 körül, akik megkeresztelkedtek a keleti szertartás szerint. Sőt, a megkeresztelkedett Gyula hazájába egy püspököt is vitt, aki folytatta a kereszténység terjesztését az erdélyi magyarok között.
A megkeresztelkedett magyar vezetők jelentős ajándékokat kaptak a bizánci császártól, hogy többet ne támadjanak bizánci területre. Később, amikor Géza fejedelem idejében megkezdődött a latin kereszténység felvétele, az erdélyi magyar törzsfők valamelyest háttérbe szorultak, bár feltehetőleg Géza fejedelem törzsi diplomáciai okokból vette el feleségül az erdélyi Gyula leányát, Saroltot, a későbbi István anyját. Gyula, a magyar törzsek kettős fejedelemségének a második számú tagja, lényegében a fővezéri tisztséget töltötte be. A 10. század közepétől az Erdélyben székelő magyar törzsfők legalább 3 generáción keresztül viselték ezt a címet. Mivel a hajdani római romváros Apulum helyén verték fel egy idő után az erdélyi Gyulák a székhelyüket, ezért kapta a középkorban ez a település a Gyulafehérvár nevet. Később a tisztségnek a megszűntével a tisztségből személynév lesz, és a későbbi krónikások összekavarják a címet és a nevet. Ioannes Külitész bizánci krónikás beszámol arról, hogy 948-ban Bulcsú és Tormás magyar előkelők konstantinápolyi útjuk alkalmával megújították a korábbi bizánci-magyar békét. Bulcsút maga a császár kereszteli meg és keresztfiát patriciusi rangra emeli és sok pénzzel, ajándékkal engedi haza. Valamivel később Gyula is a császárvárosba látogatott, ahol megkeresztelkedett és hasonló ajándékokat és címeket kapott a császártól. Ő hazavitt egy jámborságáról híres Hierotosz nevű szerzetest, akit a konstantinápolyi pátriárka püspökké szentelt. Ez a püspök a krónikásunk beszámolója szerint a turkok, magyarok közül a barbár tévejgésekből sokakat kivezetett a kereszténységbe. Gyula pedig megmaradt hitében, ő maga nem tört be többé a rómaiak, bizánciak területére, és az elfogott keresztényekről sem feledkezett meg, kiváltotta őket, gondoskodott róluk és szabaddá tette őket.